Minden karácsonykor tízezrek vesznek részt a Spár és a Magyar-Máltai Szeretetszolgálat Adni Öröm adománygyűjtő akciójában, hogy szebbé tegyék a rászorulók ünnepét. Az adományozók három egyszerű módon segíthetnek: tartós élelmiszerek vásárlásával, illetve áruházi vagy online adománykártya megvételével. Bolti adományozáskor tartós élelmiszerek vásárlásával segíthetsz, amiket fizetés után a máltai önkénteseknek adhatsz át az üzletekben. Az adománykártyát pedig akár a boltban is hozzáadhatod a kosarathoz a fizetésnél, vagy az online shopban vásárlásnál. Az adománykártya összegéből ezután a Máltai Szeretetszolgálat szintén tartós élelmiszereket vásárol. Az akció végén az önkéntesek összegyűjtik és elszállítják az adományokat a Szeretetszolgálat központi raktárába, ahol gondosan szétválogatják őket. Ide érkeznek az adománykártyákból vásárolt termékek is. A raktárban önkéntesek készítik el az ajándékcsomagokat, tele az adományozók nagylelkű hozzájárulásaival. Tudtad, hogy évente közel 30 000 csomagot készítenek? Ezeket a csomagokat aztán az egész országban szétosztják, eljutva a rászorulókhoz, és biztosítva, hogy senki ne maradjon magára az ünnepi időszakban. Az évek óta egyre sikeresebb Adni Öröm akció ideje alatt közel 200 Spár és Interspár üzletben sok tízezer ember adományoz. A gyűjtésben 3000 máltai önkéntes vesz részt, akik több száz járművel biztosítják, hogy az ajándékok eljussanak minden rászorulóhoz. A karácsony idén mindenkihez elér. Csatlakozz te is, hiszen közös erővel egy apró odafigyelés is messzire jut. Mert adni öröm.